Sziasztok! Itt újra Nizuma, és ezúttal azt szeretném megmutatni, hogy hogyan rajzoljatok anime karaktert, ezúttal viszont a lány verziót. Nos, kezdem is. Tehát ugye az alap az természetesen az, hogy rajzoljunk fel egy kicsi kört, és arra építsük fel tulajdonképpen a rajzot, hogy tudjuk hova mi kerüljön nagyjából. Persze ez a kezdőbbeknek nem muszáj, ugyanis eleinte nem fogjátok érezni ezzel se nagyon, de akik már azért rajzolnak egy ideje, azoknak érdemes, mert tényleg sokat tud segíteni. Egyébként eleinte, azt még nem mondtam az előző videóban, érdemes sokat másolni. Ugyanis ezzel kialakul egy kép, amivel lényegében ugye majd a későbbiekben segíteni fog, hogy például hova rakjátok a fület, hogyan ábrázoljátok meg, vagy esetleg a szemek elhelyezkedését, és ilyesmi. Persze ez nem muszáj, de én úgy gondolom, hogy még nekem is érdemes másolnom, tehát én sem vagyok egy olyan hú de nagy rajzos egyelőre, de azért már azt hiszem elértem egy bizonyos szintet. Tehát megrajzoltuk az alapkörvonalát az arcnak. Egyébként ez itt haj lesz. És akkor ezúttal is rajzoljuk fel az orrot. Valahova ide. Ugyanis ugye az orr az megadja az alapot, amihez a többi testrész, illetve többi része az arcnak helyezkedni fog majd. Majd rajzoljunk egy szájat neki. Azt még hozzátenném, hogy egy alapabb karaktert fogok rajzolni, tehát nem egy hú de bonyolultat, így az alapabb dolgok, ami a lányoknál általában meg szokott jelenni az animékben, tehát nagyobb szem, kicsit, ilyesmi, azok itt is meg fognak ezúttal jelenni. Tehát egy komolyabb mangába azért nem feltétlenül tehetők be ezek a rajzok. Persze majd a későbbiekben, ha lesz rá esetleg igény, akkor fogok olyat is csinálni majd, tehát komolyabb stílusba, ilyesmibe, de egyelőre még inkább az ilyesmiket fogom bemutatni. Tehát most, hogy van egy kis száj, ilyenkor érdemes az orr felé rajzolni egy vonalat. Persze ezt itt, vagy hát kettőt, ami nagyjából behatárolja a szemet. Nos ugye az ilyen vázlatokat, az ilyesmiket általában ugye a rajzosok nagy része máshogy csinálja. Persze van egy megadott dolog, hogy hogyan kell felvázolni ilyesmi, de én nem szoktam ezt követni általában, inkább úgy csinálom, hogy nekem egyszerűbb, és hát így. Nos, akkor rajzoljuk is fel a messzebb lévő szemet. Érdemes először azt megrajzolni, úgyis ahhoz könnyebben hozzámérhetjük a másikat. Ugye az alap lány karaktereknél általában ugye jobban megjelenik a szempilla,
illetve a kiálló szempilla darabok 2, esetleg 3, mint a fiú karaktereknél, és ez is mutatja, hogy mégiscsak lány maga a karakter, mert néha nem határolható el. Tehát valami kis alapszemet felvázolunk neki, így. Szemárnyék az megint csak több, vagyis a megcsillanó fény a szemébe az megint csak tőlünk függ, hogy hogyan szeretnénk megábrázolni. Így. Esetleg az alsó pillával összeköthetjük a felsőt, ez nem muszáj természetesen, ez is megint csak attól függ, hogy milyen stílusba szeretnénk rajzolni. Én például nem igazán fogom összekötni. Tehát valami ilyesmi. Majd jöhet a szembogár. Azt kicsit hogyha szembenéz velünk a karakter, akkor azt kicsit próbáljuk oldalasabbra rakni. Tehát kicsit jobb oldalra csúszson. Igen, jobb oldalra csúszson el, tehát a felénk közelebbi részhez, és ebből is látszani fog majd, hogy igazából erre felé néz. Így valahogy. Későbbiekben még alakíthatunk a szemén, hogyha nagyjából kész lesz. Valahogy így. Tehát most, hogy megvan, most már rajzolhatunk lényegében neki, ugye megrajzolhatjuk a másik szemet. Igazából ez az utolsó kicsit nehezebb része a rajznak. Ugyanis néha, hogyha oldalasan van a karakter, kicsit nehéz behatárolni a hozzánk közelebb lévő szemet. Ugye a messzebb lévő szemet az természetesen sokkal könnyebb, ugyanis az arra kevesebb hely jut, tehát azt lényegesen nem lehet elrontani. Viszont a hozzánk közelebb lévő szem, az néha elég veszélyes tud lenni. Én sem mindig tudom jól elhelyezni. Igazából ez gyakorlat. Tehát ehhez gyakorolni kell, hogy tudd, hogy hogyan, hova helyezd el, és jól kijöjjön a kép, jól összeálljon. Hát erre nem tudok igazából nagyon segítséget mondani. Majd egy idő után kialakul, hogy hogyan rajzoljátok azt is meg. Vagy esetleg találtok rá valami módszert, amivel könnyebb lesz majd. Tehát valahogy így mondjuk. Megvan a másik szem is. Így. Megrajzolhatjuk neki a szempilláit, szemöldökét. Ugye a szemöldök az abból sok érzelem látszódhat, ezért a szemöldökkel igazából nagyon lehet játszani, tehát nem muszáj mindkettő szemöldöknek ugyanolyannak lennie, ugye ez az életben is előlép, tehát gyakran, hogyha valaki elgondolkodik, vagy valamin csodálkozik, ugye akkor az egyik szeme feljebb van, vagy ilyesmi, és ezzel nagyon kimutatható ugye magán a rajzon is. Igen. Valahogy így. Tehát most ugye megvan a rajzunk nagy része, illetve a nehezebb részei.
Ilyenkor folytathatjuk ugye a hajjal, rajzolhatunk neki fület, attól függ, hogy ugye nem takarja, vagy hát takarja-e a haja, de én úgy szeretem, mikor egy karakternek igazából nem látszik ki teljesen a füle, hanem csak minimálisan, tehát a füle hegye vagy ilyesmi, igazából egy kis varást ad magának a karakternek. Így. Na, a nyak az sok mindentől függ, hogy mekkora lesz, illetve az a végső kinézeten nagyon sokat fog változtatni. Egy lánynak ugye általában vékonyabb nyakat rajzolunk, mint egy fiúnak. Hát, és igazából akár ebből is jöhet egy karakternek maga a bája, vagy hogyan is mondjam. Tehát valahogy így jó lesz. Aztán folytassuk a hajat. Mondjuk így. Így. Megrajzolhatjuk neki a vállát ezután. Ilyenkor érdemes ugye folytatni, mert a későbbiekben, mármint a vállat, és a későbbiekben akkor úgy is megcsinálhatjuk magát a rajzot, hogy a haja ráhajlik a várra, és sokkal egyszerűbb, mert hogyha nem rajzoljuk fel előtte a vállat, akkor valószínűleg radírozni fogunk. És ugye ez nem jó, tehát egy rajznál érdemesebb elkerülni minél jobban a radírt, ugyanis ha sokat radírozunk, ugye ez a végső kinézeten nagyon sokat ronthat, mert olykor látszódhat ugye a radírozás nyoma, illetve maga a ceruzáé, tehát próbáljuk meg mindig a végleges vonalat meghúzni, illetve halványabban rajzolni. Ugye ezt sok kezdő nem érzi még, és mindig erősebben húzza meg a vonalat. Ugye ez egy idő után kialakul, hogy hogyan kell halványabb vonalat megrajzolni, meghúzni, de ahogy néhány barátomat is néztem, meg nekem is eleinte ugye nehezebb volt maga a halvány vonal meghúzása. Tehát így valahogy. Megrajzoljuk neki a tincseit. Így. Így valahogy. Majd a felesleges részeket, amik például belelógnak a hajba, ilyesmiket, azokat kiradírozzuk. Nos, hát ugye a videó az már nagyon végéhez közeledik, ugyanis 15 perces videónál sajnos egy kis hiba miatt nem tudunk többet felrakni. Emiatt azt nem tudom teljesen megmutatni, hogy hogyan néz ki a kihúzás, de annyira igazából nem változtat sok mindenen. Megadja a végső képet igazából magának a rajznak. Nos, akkor azt hiszem ennyi is lenne.
Sziasztok!